2-1, köszönöm, akkor meg vagyunk. Akkor ismételten mindenkit üdvözlök most már igazából a hatodik ilyen beszélgetésen. Na. És akkor Koronci Melisszát is üdvözöljük. Nem volt. Igen, aztán utána még én is be vagyok kapcsolva, szóval aztán lassan kikapcsoljuk a kamerákat utána, mert mindig csak az előadó, hogy Jó. az adatátvitelt csökkentsük. Tehát a Katilla marad. Igazából ő a fő vendégünk, illetve én azt mondom, hogy itt igazából én azt hiszem, hogy én inkább csak szervező, és azért a tudásukat figyelembe véve azért majd Lajosra meg Attilára szeretnék majd jobban támaszkodni, mert ők az igazi műszaki emberek. Mi meg ugye műkedvelők vagyunk Szap Jánossal. És akkor a gyerekek meg már jelezgették, hogy van, aki nézi az adást, majd mutatok esetleg, ha lesz képernyő megosztás, például olyat, aki mehatronikát hallgat főiskolásként, és már nézte az adást, és jövő héten majd lesz a Pap Máté. No, akkor a mai programpontok. Én úgy tudom, hogy lesz Attilának valami kikészülése programozása kapcsolatban. Igen, készültem egy kis előadással, lenne egy elméleti része és egy gyakorlati része, és egy ez milyen pici hosszú, mert kis akkor az egész alkalomról neki adjuk szívesen, örülünk neki, hogy van ilyen. Meglátjuk, meglátjuk. Igazából ez azért lenne érdekes, mert olyan dolgokat próbálok megmutatni nektek, amikkel nap mint nap azért nem találkozunk, ilyen kis... Hát ilyen titkok és trükkök. Hogyha az autó hasonlattal érnék, hogy az operációs rendszer mondjuk egy autó, akkor és kinyitjuk a motorháztetőt és benézünk alá, hogy... Már ha látunk valamit és nincs lefedve. Ott belül minden, hogy Igen, erről is majd szó lesz azért, igen, tehát hogy igen. Na most még mielőtt ez a blokk elindulna. Én azért javaslom, hogy ezeknek a heti találkozóknak legyen egy olyan vonzata, hogy egy-két szót ejtsünk azért itt van diák résztvevőknek, meg a felvételt néző résztvevőknek, arról, hogy a heti aktualitás. Ugye holnap leszáll az álhatatosság, és visz magával egy helikoptert. Ugye, tehát arról ugye reméljük, hogy a diákok tudnak. Ezzel kapcsolatban meglátások röviden, különböző szakmákból. Ha egyáltalán, már nem is biztos, hogy mármint most a Marsról beszélünk? Igen, hogy leszáll egy helikopteres egységet is tartalmazó újabb rover. Meglátásunknak. Nyilván fog csinálni egy csomó fényképet, ameddig bírni fogja a napelem meg az akkuja, azok között a viszonyok között, aztán gondolom nincs tovább. Hát ezek most már 3 év, meg 4 éves a 90 napos tervezet helyett. Tehát ennyi élettartamokat tudnak, mert ugye ezek már nem akusok, hanem atomenergiával mennek. Ezek már atomosak? Hogyám, ezt közben átálltunk a hippi korszaknak vége, amikor nem engedték fellőni az atomot a hippik. Azóta szépen titokban becsempészték az atomenergiát az űrkutatásba. Na, erről Attila szerintem hát, te tudnál többet. Nem? Hát, ez rádió, nem vagyok fizikus, de... Nem vagyok fizikus, de... Foglalkozol űrkutatásra rendesen. Hát én úgy hobbi szinten követem ezt a témát, nem értek annyira nagyon hozzá, viszont hát vannak ilyen elképzelésem ezekről, tehát az egyik skifimben így hobbiból csináltam egy ilyen gravitációs hullámokra épülő hajtóművet az egyik űrhajónak, de... Két könyvet is de írt Attila nem. Egyébként, mind a két hozzáférhető, hogy kirakjuk a chatbe a végén. Hogy mind a kettő online, elektronikus e-bookként is megvásárolható fönt van a neten. Én úgy tudom, ezek ilyen izotópos, tehát ilyen gyenge, tehát ilyen jól kontrollálható. Nem tudom milyen izotópot akartam mondani, itt volt a nyelvem hegyén, kár, hogy nincs itt a fizikusunk. Lajos, te erről nem olvastál. Urán, talán. Nem urán? Általában az urán, szokták. Nem működnek. Na majd mindegy, az a lényeg, hogy nagyon tartós. Azt hiszem, lehet, hogy tóriumizotópos. Szerintem tóriumos. Ja, tényleg, igen. Tóriumizotópos bomláshővel hajtott generátoruk van.
úgy emlékszem, hogy ez úgy működik náluk, és hogy az nagyon-nagyon tartósan sokáig lead. Na közben akkor ez az egyik aktualitás, a másik meg az, hogy volt egy 28 vagy 40 másodperces beindítás a hidrogénfúziós erőműnek. Most a 168 órán belül volt valamikor a hír. Az ITER komplexumot mondod, van, vagy pedig van, a... Ugye, tehát most meghálózott, eddig előtte 8 másodperc volt, most már 40, most már tervezik, hogy 90 másodpercig fönnmarad a plazma állapot, tehát hogy egyre tovább tartósabban, és közben tanulmányozzák, tanulják, hogy hogyan fog ez tartósan fönntartható lenni. Ezekről is lehet egyszer majd egy előadást csinálnunk. Hát egy külön, igen, épp ezért, hogy bezengjük, hogy ez, hogy mennyire érdemes ez a téma, hogy készüljenek rá a diákok is, meg mi is. Mert ugye itt én csak annyit tudok, hogy ugye itt igazából, hogyha ezt megoldjuk, akkor onnantól kezdve, hogy beszéltük, a széndioxid kivonás a légkörből üzlet lesz, nagy biznisz lesz, mert az ára ingyen van, és a szemét újrahasznosítás nagy biznisz lesz, mert az ára ingyen van. Tehát megoldott a problémát. Én attól tartok, hogy a háztartások meg az ipar egyre fokozódó áramégsége azért, hogy is mondjam, ezt a szép elképzelést azért orba fogja verni. Ja, 50 éven belül akkor mert... arra építik. Ha egyszer valaki áttér, megemelték a 300 kg-ot, 25 évig nem tudták megemelni, toporogtak körülötte a súlyemelők, egyszer valaki áttörte a lelki gátot, és megemelte a 300 kilót. Utána hónapokon belül megemelte 8 másik ember. Ha egy cég megépít, hát látjátok, Kínának meg el se kell, hogy lopja. Elment az oroszokhoz, és kifizették a technológiát, hogy te mondtad, hogy hogyan kell Soyuzt építeni. Tehát ez nagyon egyszerű, tehát ez abban a pillanatban Kína, most ha van rá pénze, nem kell, hogy ellopja. Megveszi. Megveszi. Megveszi a technológiát, és onnantól kezdve megépít a sajátját, mindenki megépít a sajátját, és ugye ha felrobbanna, akkor egy óriási pukkanás messze a városoktól, és hidrogén és hélium távozott, és zéró sugárzás, zéró emisszió. Ugye? Hát ebben ugye... Persze. Persze, csak én ugye abban az a, ugye tudom, de sajnos nem volt időm megnézni az előző adást, ahol ugye az akkuk történelmét, meg villanyautózás, meg ilyesmit bontolgattátok. Odáig már nem jutottunk, az majd legközelebb lesz, csak az akkuk története volt. Na, én ugye nem olyan régen terjed most ez az okos otthon, okos ház. Jó, most extrém példát mondok. Háromfős család, szülők meg egy gyerek, van 600 négyzetméterük a házban, és az egész házban bele van pakolva 4 km Ethernet kábel. És gyakorlatilag szinte minden ilyen hangra, meg mit tudom én, mire működő, telefonról vezérelhető az utolsó dolog. Hát, hogy is mondjam, valahol ez nekem már nem tudom, science fiction, meg mit tudom én, csak amikor már az alapvető, tehát ajtónyitás, ablaknyitás, csukás mozdulatokat lusták vagyunk megtenni, mert mindegy, fáradt akármilyen, azért ott az már elég komolyan nálam energiapazarlás. Vélemények, vélemények, mások reagálások rá. Diákok, Presztyánszka Bugit üdvözöljük nagy örömmel. Napot kívánok. Bugi, egy képet egy pillanatra adjál, csak egy pillanatra, hogy mindenki, hogy látszódjon egy pillanatra a képen, hogy volt. Aztán utána vissza a kamera ki. Szia Bugi. Jó, na, reakciók erre, hogy ez baj lesz ebből, hogy az emberiség majd nem kell föl az ablakot kinyitni, hanem oda szól az ablaknak, meg hasonló, diák részéről nincs. Attila? Hát én foglalkoztam intelligens otthonoknak a programozásával, az AI-BAU rendszerben, és hát ugye, ez is egy eszköz, van pozitív és negatív oldala is.
Végülis alapvetően nem arról szólna a dolog, hogy most távirányítóként használjunk egy intelligens épületet, hogy helyettünk mindent megcsináljon, hanem ez majd bővülni fog. Tehát olyanokra kell gondolni, hogy például ha nagyon hideg van odakint, és mondjuk elmegyünk 3 napra nyaralni, és tudjuk azt, hogy mikor fogunk hazaérkezni, akkor az intelligens otthonunk már előre befűt nekünk, úgy, hogy úgy emeli fel a hőmérsékletet, hogy addigra legyen meleg, mire megérkezünk. És ehhez hasonló dolgok, például az, hogy a jó, lámpáknak ezt a fényereje... Jó, ezt már egy programozható termosztáttal meg lehet oldani. Igen, aztán utána, amikor majd meglesznek ezek az intelligens épületek, akkor meg majd lehet ilyen smart cities, intelligens városokat is készíteni, ahol ezeket is lehet így még egy absztrakciós réteget belerakni az optimalizálásba, amikor már akár az energia hatékonyságot, az energiatermelést és energiaelosztást, akár utcán belül is, tehát nagyon sok felé lehet ezt... Ha már az energiaelosztásról elővetted, ugye pont a villanyautók miatt meg a meglevő jelenlegi hálózati elosztó rendszerterhelési problémái, villanyautók plusz zöld energia, na mondjuk ott valamennyit tudsz optimalizálni, de a meglevő hálózatban szerintem van egy maximum pár százalékos megújuló rendszer, tehát napelem szélenergia, amit bele tudsz kötni, mert a kilengéseik gyakorlatilag a hagyományos erőművekkel lekövethetetlenek, ha meg lekapcsolod a mindegy, hogy az paks vagy akármi, lekapcsolod a hagyományos erőműveket, akkor meg nem marad az alapigényre, az ipari termelők igényére nem marad áram. Tehát én így gondolom. Hát ezeket leterhelik, tehát úgy van, hogyha lekapcsolnak, tehát hogyha kisebb az áramfelvétel, akkor az erőműben terhelik le ugye a rendszert. De az erőműveket bizonyos szintig lejjebb lehet vinni, csak nem, tehát például egy atomerőműnek az a jó, hogyha gyakorlatilag fullon megy, tehát hogy nem csinálna bele kilengéseket, de igazából a biomassa vagy hőerőművek is olyanok, az egész rendszer balanszírozását gyors reagálású gázerőművekkel csinálják. Azokat, de azoknak meg a hatékonyságuk akkor olyan, amilyen. Tehát egy gyors reagálású gázerőműnek is úgy van ám, hogy az lenne az igazi, hogyha folyamatosan adott teljesítményen menne, fixen, mert akkor a fogyasztása is, az alkatrész kopása is, meg úgy alapjáratban a vezérlés is sokkal jobban kihasználható, mint egy rákapcsolunk, visszaveszünk műsor. Hozzászólhatok? Igen, hát várj. Igen. Nem tudom, mikor volt az első Mindentudás Egyetemének a sorozata, de az egyik előadásban az Országos Teherelosztó Központnak a főnöke tartott előadást, és ő vázolta pont ezeket a problémákat, hogy atomerőművet nem terhelünk vissza, és az egyetlen megoldást abban látta, hogy létrehoznak ilyen tárolós erőműveket, ezt úgy csinálják, hogy... A statikus energiatárolásra gondolsz? Hát úgy csinálják, hogy hegyekbe raknak két ez nagy a statikus energiatározó, igen. És akkor a fölös energiával főtolják a vizet, és mikor jön a 4 órás csúcs, akkor meg leengedik. Na, ilyet Magyarországon még csak nem is terveznek. Nem is lehet, mert nincs rá. Csehország, legközelebb Magyarországhoz, vagy amiről én tudok, Csehországban van egy erőmű, a Lóhegy-Ili, én ott voltam tavaly tavasszal. Iszonyat műszaki létesítmény, de és azt a 98-ban fejezték be, 84-ben kezdték építeni, aztán félbehagyták egy időre, és 98-ban fejezték be. De nem építenek következőt. Most olyan törekvéseket lehet hallani, hogy majd akkor
nem is elektromos autót akarnak, hanem hidrogénes autót, és akkor majd hidrogént fogunk termelni az éppen fölös nap kollektoros teljesítményekkel. De ez is csak ilyen meglátás szinten volt, hogy mi lesz ebből, tehát ez még nem a működő verzió. Hát, és akkor visszatérve az előzőre, ugye éppen mondta az országos teherelosztónak a főnöke, hogy ugye az európai villamos hálózat össze van kötve. Igen. És mindenki attól retteg, hogy nehogy Németországban elkezdjen fújni a szél, mert ugye ott azért ilyen 20-30% a megújulók, és igen, kibillenti az egész európai rendszert, úgy egész Törökországig, mikor ott betódul a megújulók megtermelt energia. De ezt ki tudják kapcsolni, ha a csoportot érdekli, hát miért ezt nem lehet szabályozni, hogy lekapcsolják? Nem. Az áramot nem nagyon lehet. Annyit kell termelni, mekkora a fogyasztás. Miért? Hát nem lehet elvezetni, levezetni. Tehát, hát pontosan erről van szó, hogy ők úgy vezetik le, hogy elküldik Európába, és akkor minden más ország rendszerét kibillentik. De erre nincs fizikai megoldás, rendszerébe, hogy az kisütni, villámként elégetni. De nincs. Kisugároztatni nincs. Hőként. Nincs. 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 Mondom, ha valakit érdekel, talán még fönt van az interneten, meg kell nézni ezt az előadást. Egyszerűen meg kéne kötni előadást. Afrikát, és amikor túlterhelés van Európában, akkor tessék, most küldünk ingyen áramot. Nem mondom. Én nem is gondoltam ez volna. Ez egy alternatíva azért, hogyha lehetne valamit a hidrogénnel kezdeni, hogy akkor hidrogénbontásra használni éppen. Hát azt is megtudják majd. Igen, hát csak féltek attól, mert hogy nagy nyomású palack, meg stb. De hát azért nézzük, most már háromféle gázzal mennek autók. Annak is elkezdtem utána nézni a gázüzem, hogy nem lesz alternatívája azért mégsem ennek a villanyozásnak a gázüzem, úgyhogy az is inkább a múlté lesz. Még a biogáz is. Józsi, egy pillanat ehhez, amit az előttem hozzászóló mondott, ez a kiakadás. Két éve ugye németek azt csinálják, hogy amikor elkezd fújni a szél, akkor átküldik Lengyelországba, Csehországba, meg franciákhoz. A franciák azok nagy kegyesen vállat vonnak többé-kevésbé, a csehek meg a lengyelek azért prüszkölnek rendesen, a cseh-lengyel-német hármas határnál van egy nagy szabályzó elosztó központ. Azt 3 éve kiütötték így. Akkor fél Csehország áram nélkül volt 2 napig. Meg délnyugat-Lengyelország. Szerinted mennyire örültek neki? Hát de csak modernizálni kell a rendszerüket, hogy gondolom azért, mert minden ósdi, meg nem bírja a terhelést, meg nem elég vastag a nem, vezeték. Nem. Nem. Itt nem arról van szó, Józsi. Itt arról van szó, hogy az egyenáramú hálózatban annyi áram van a hálózatban, amennyi fogyasztó rá van kötve és működik. Egy elközösült érzékeny rendszer, bocsánat, nem akarok most csúfat mondani, de hogyha megnézed, most volt a híradás egy hete, hogy az európai áram szolgáltató rendszer kis híján összeomlott, gyakorlatilag nem sok híja volt, a magyar keleti határ, Horvátország nem, de Szerbia, Montenegro, Bulgária, románok, azok benne voltak nyakig. Ugyanis azt is figyelembe kell venni, hogy a hosszú távú áramszállítás ugye váltóárammal történik. A váltóáramnak van egy órajele, az is egy fontos dolog, mert az összes ipari óra ehhez van hozzákalibrálva. És annak idején a szocializmusban volt olyan, hogy a magyar atomerőmű órajele ugye némi orosz műszerezettség miatt eltért a nyugatiaktól, tehát ezt szinkronizálni kellett. Voltak ilyen problémák is. Most már nem igen vannak, mert most már a Siemens szállít szinte mindenhova ilyen vezérlő központokat, és azok szinkronban vannak egymással. De ami most volt január végén, ez az áram, hát ott annyi történt, hogy meghibásodott-e a
szerb-bulgár határon valahol egy nagy áramelosztó központ, és az gyűrűzött tovább. És annyi volt a szerencséje tulajdonképpen Közép- és Nyugat-Európának, hogy itt sokkal sűrűbb az erőműrendszer, sokkal sűrűbb az elosztó, meg az ilyen vezérlő műrendszer, és így ki tudták balanszolni. Míg Keletre, Románia, Bulgária két napig áram nélkül volt. Komolyan mondom, ezért leesett az állam, én erről nem is hallottam. Ugye Attila, ezt most jó hallani, hogy ilyen információk, amikről mi nem tudtunk, pedig ugye környezetvédelem... Hát igazából, hogyha mondjuk kicsiben nézzük, tehát régebben ezek az óriási, háztartási szinten óriási gépeket, amikor bekapcsoltak ezeket a nagy motorokat, ezeket a háromfázisokat, mondjuk mit tudom én, kukoricát daráltak vele, vagy bármi, akkor az is ugye visszarugózott a rendszerbe. De igen. Igen, tehát hogy az is egy probléma volt, viszont manapság azért... hát én nagyjából azért tudom, hogy hogyan, de nyilván azért ipari titkokat nem árulhatok el, de most már olyan fejlettek ezek a technológiák és motorvezérlők, hogy amikor ezeket bekapcsolják, szinte alig rúgózik vissza a rendszerbe, vagy legalábbis csak olyan szinten, ami már sokkal könnyebben kezelhető. Tehát van egy fejlődés azért abban az irányba, hogy úgy fejlődik a technológia, ahogy ugye ezeket a problémákat megoldják, és építik vissza bele az elektronikát, és így fejlesztik ezeket. Tehát most már azért sokkal kisebb ilyen jellegű visszorugózások vannak. De azért az a rendszerben. Nem oldja meg, hogy valami úgy gondolom, hogy sok áram jön. Igen, ennek analógiájára azért ezek az atom erőművek is, meg az elosztóhálózatok is biztos, hogy fejlődnek. Tehát ahogy vannak ezek a leállások utána, mert szerintem ezeket is fejlesztik, hogy ritkábban forduljanak elő ilyenek. Hát fejlesztik, csak a nagy áramszolgáltató cégek az elosztóhálózatot nagyon immel-ámmal akarják csak fejleszteni. Ugyanis infrastrukturális beruházás, és egyrészt irgalmatlan pénz, másrészt meg azért annak van egy karbantartási igénye. Tehát ők azért a profit érdekében igyekeznek minél, ha lehet, akkor az adófizetők pénzét privatizálni ezen célokra. Ugyanakkor pont a kelet-európai, hogy is mondjam, politikai akarat, vagy a politikai változások miatt, amikor is ugye az olcsón felvásárolt energetikai szektorban igaz, hogy korszerűsítettek, de amikor az állam úgy változtatja a törvényeket, hogy a saját állami cégét hozza helyzetbe, ez a profittermelő vállalkozásoknak azért nem egy kiszámítható helyzet, és Magyarországon is ez van, de Magyarországtól keletre viszont még az oligarchákkal, vagy hát a helyi hatalmasságokkal is keményen számolni kell, viszont ezek a nyugati cégek meg nem kell őket félteni, tehát azért nem vagyok a szószólójuk, de sokkal jobban szeretik a kimért, kiszámítható, állandó politikai légkört, ahol ugye az energetika az pont az üzemág, vagy az iparág, ahol nem egy vagy két évre, hanem minimum 5-10-20 éves ciklusokban terveznek. Én még mindig nem értek. És ugye ennek nem te... Én még mindig nem értek egyet. Ez a politikai rész, ez nem is annyira fontos. Én technológiai nem értem, hogy hát a távvezérléssel a szélerőmű neutrálba állítható. Hogy nem termel. Nem muszáj levennem a naperőműről se az áramot. Hát attól még, hogyha nem vezetem el róla, attól még az nem ég ki egy napcella. Én nem értem, hogy a Napelemben keletkezett áram, hogyha nem vezeted el, akkor magát a napelemet égeti ki, szerintem. Viszont
a szélerőművet ilyen szempontból könnyebb lekapcsolni, vagy könnyebb neutrálba állítani. Annak viszont van egy, tehát az, amikor üresen forgatod a szélerőmű kerekét, és nem veszed le az áramot, van ám ennek két következménye. Az egyik a szélerőm, amiért én eléggé morgok a szélerőművekre. Közelítesz, tehát az igazság, hogy egy szélerőmű telepítése nem két pillér, és ugye akkor hozza vissza a beleölt pénzt, hogyha az termel is. Tehát ugye ez az egyik. A másik, hogy a szélerőműnek a fejlehajtástól ugye nem ott alul van a generátor, nem fönt, statikai megfontolásokból az egészet hidraulika olajjal adják át a nyomatékot. Na most olyan 6-7 ezer hidraulika, liter hidraulika olaj, amit fél évente cserélni kell. Aha. De hogyha te neutrálba állítod, Költség akkor az fel tud piszokul melegedni, és ha nem bírja a hűtés, akkor kigyullad. Költségvonzatok, aha. Uh-huh. Kigyullad, és leég az egész. Ja. Ja. Műszerész, tehát, hogy, Lajos, hogy ez így... Lajos, meglátások ehhez? Hát, múltkor olvastam valahol egy cikket, már meg nem mondom hol, hogy úgy akarják ezt a hidrogéniparos verziót létrehozni, hogy hangyasavat állítanak elő. És ezzel a hangyasavval valami utómódon lehet visszaállítani a hidrogénben levő energiát. Ez lehet még valami, mert ugye így akkor a hangyasav könnyen tárolható, legalábbis a hidrogénnél könnyebben, és akkor azt mondani, hogy amikor üresen jár, akkor hangyasavat termel, aztán majd eladjuk. Csak hát ugye ehhez infrastruktúra kell, hogy akkor legyen ki megvegye, meg legyen olyan technológia, ami ezt használja. Igen. Igen, tehát azért ez az egy csak rendszer. Ezt még nem hallottam, ezt a hangyasavas technológiát, megvallom őszintén. Én a biokémia... Amivel ugye tudom, itt... Tehát ez a HCO2H formiátoknak hívják, és úgy van, hogy vas katalizátorral széndioxid felszabadulás mellett hidrogén visszanyerhető belőle. Tehát most ezen dolgoznak tényleg, hogy ugye ez egy jól eltárolható, amikor megcsipinket a hangya, elől megcsip a rágóival, aztán gyorsan megfordul, és a seggéből odalövi a, bocsánat, a szóért, a hangyasavat, hogy az jól csípjen, ez egy jól tárolható, ez egy egyszerű anyag, viszont marha jó, igen. Tehát leválasztható a hidrogénnel együtt, tehát széndioxidot még kipufog, de hát az mondjuk ilyen szempontból üvegházgáz, az mondjuk gond. Vaskatilázatot megoldják. És akkor nagy nyomású tartály nélkül. Józsi, én nem olyan régen láttam egy olyat, hogy kínai szénerőmű kéményét ből a széndioxidot, meg a széndioxidot, mert szén annyira, ez egy 15-be építették azt az erőművet, vagy 14-be, és rá egy-két évre volt az a dokumentumfilm, hogy begyűjtik valami tartályba, és az erőmű aljába van egy ordinári nagy terem, ahol átlátszó csövekben algákkal etetik meg ezt a széndioxidot. És gyakorlatilag aktív szemet csinálnak belőle. Ja, például, ez is egy megoldás. Tehát, hogy ez is megoldás lehetne, csak te ugye azt mondod, hogy a hangyasav bomlás, akkor széndioxid, akkor azt is tulajdonképpen van rá megoldás, hogy le lehet kötni, illetve a vegytiszta széndioxidért, ami mondjuk notabene esetleg
élelmiszerkar minőségű, azt el lehet adni sűrítve. Tehát az annak a, hogy is mondjam, attól megszabadulni nem, talán nem egy akkora történet, viszont ezek iszonyat mennyiségek. Tehát azért itt irgalmatlan mennyiség lesz, nem tudom. Nem tudom, én egyelőre több kérdést látok, mint választ, de hát erre talán több, vagy vannak nálam okosabbak, hogy erre adnak felmerülő kérdésekre választ. Én egyelőre most azon kínlódom, hogy Európában, illetve jó pár helyen a mezőgazdaságot az EU agyilag sötétzöld rendelkezései alapján nagyon sok helyen átállították a mezőgazdaságot olyan olajnövények termesztésére, amiből bioetanolt meg dízeladalékot csinálnak már, ez viszont. Ez egy külön témánk lesz majd, mert én ennek a gázautó bioetanol, biodízelnek is utána néztem. Nem alternatíva. Ja. Nem alternatíva, ez csak azoknak ad, ez csak az iparági lobbistáknak igen, és a tulajdonosaiknak. Külön téma lesz majd, csak a gyerekeknek be is zengük. Jó, na akkor csináljuk azt, hogy ez a téma, ez az aktualitások akkor zárulhat. És okay. Én annyit mondok, mielőtt átadjuk akkor Attilának teljesen a szót, hogy egy képernyő megosztást azért csinálok most ezen a képernyőn akkor, ahol itt vagyunk, és ide fogom behúzni megosztás. Ezt a képernyőt megosztásba kérem. Majd remélem, hogy bírja is a rendszer, mert ugye nekem több képernyőm van. Lehet, hogy ezt nem kellett volna annyit használnom, mindegy. Kicsit várok. Mondom, hogy miről lesz szó. Mondd-e valamelyikőtöknek azt, mert ugye megyünk át akkor a programozás irányba. Hát nem úgy néz ki, mert csak pörög a kép még egyelőre megosztásba. Hogy AS Basic programozás kártya. Mondd-e valakinek valamit ez? Hogy AS Basic programozási kártya. Nem. Hát a Basic, mint programozási nyelv mond valamit, de más nem. A programozó úr, nem, te neked a gyerekkorod be, ez nem ugrott be, ez nem találkoztál vele? Hát én Commodore 64-jel kezdtem, és ott volt Basic programozás kazettán, tehát én Magna kazettán, aztán utána a nagy lemezen. És ugye amikor bejött az IBM PC, akkor volt kis lemezen. Nagyon remélem, hogy nem nyomtam szét most az egészet, de szétnyomtam. Nem baj, hát a felvétel újraindul, bocsi. Jaj. Igen, szétmentünk, pillanat. Bocsánat, visszatértem. Az én hibám, mea culpa, mea maximum culpa. Annyit ablakoztam, hogy lefogyott a rendszer, és odafogyott a Chrome, de van hang, ugye, akkor mindenki hall mindent. Meg látlak is. Jó. Amerek is. Igen, és akkor visszatért mindenki. Akkor csak annyi, hogy erre a képernyőre, most megpróbálom most akkor megosztani, hogy így, hogy kihúztam mindent, ugye nekem itt külön rá volt téve még egy HDMI, TV, meg egy külön monitor. Most oké. Okay. Most szerintem látszik is, hogy most jó. Igen. Annyit akarok mutatni, hogy amiatt akkor átadjuk neked a szót, hogy van ilyen, hogy AS Basic kártya, szerintem a Ctrl-H-val egyszerűbb. Ctrl-H-val egyszerűbb lesz. AS Basic Novotrade. Na, tehát itt arról szól a játék, hogy ez most nekem csak pár példány maradt meg ebből. Uh-huh. Basic nyelvű programozást oktató kártyacsomag egy Basic könyvvel. Már most mondom, hogy az az ötletem támad, hogy egyrészt 7-800 forintért rendelek, ha valakinek nincs meg befotózhatóan, ugyanis hogyha valakinek megvan a készlet, akkor nekem elég lenne a fotokópiák, mert én ezt át akarom alakítani, ki lehet találni, mire? Pitorra. Tehát ugye
hiánypótló lesz. Ki fogom nyomtattatni itt ismerőssel, van egy olyan támogatónk, akit nyomtat, és akkor ez megszületne az egész Pythonra. Tehát az új programozási nyelvre. Nincs senkinek a csapatban, ugye? Ez milyen gép kell? Tehát ez... Nem. Basic nyelvű programozást oktató könyv mellé egy olyan jellegű könyvet mellékeltek, ami nézd meg itt, hogy Fekete Péter játékot lehetett vele játszani, lerakó játékot, programolva játékot. Ja, hogy kinyomtatták a kártyákat. Kinyomtatom majd a kártyákat én, hogyha miután átdolgoztam Pythonra. Tehát valahogy... Ja, azt hiszem, ez egy USB-s. Hát ez kérem szépen, ez készült 1985-be. 1984. Lassan 40 éve. 1985, hát egy évvel Orwell után. Ahó. És akkor lehet vele játszani, meg hát nyilván ugye különböző játékokat játszani azzal a kártyacsomaggal. És ugye én Attilában nagyon számítok rá, hogy ugye ennek van leírása meg minden, és akkor hogy a kártyacsomagot átgondolni a 21. század most popular programming language is. What is the most popular? Python. Ez a Python, ha jól elhittem, egyáltalán Pythonba. Ez lett volna az egyik, a másik meg azt akartam még nektek elmondani, és akkor tényleg átadom a szót, hogy volt olyan a Facebookon, hogy űrutazás, űrhajók, igen, hogy ezt azért ne felejtsük, hogy van egy olyan csatorna, aminek az Oblivion az pártoló tagja, és holnap ők az élő közvetítést végig fogják narrálni. Szerintem Attila, te is tag vagy benne, nem? Tehát te is... Jelentkeztem, és elfogadtak, igen. Mert mi is, van, hát mi Kármán Imre, tehát a legalacsonyabb szintű havi támogatást nyújtjuk, de hát mindenki nyújtson ennyit, 5000 követő pillanatok alatt összejött nekik, hónapok alatt, igazából, és most már olyan szuper, jobbnál jobb tudós embereket nyernek meg, én általában csak felvételről tudom őket nézni, de hatalmas lesz a hónapi nap. No, hát akkor programozás, én kapcsolom ki az én képernyő megosztásomat. És akkor várom, hogy írd a kamerát is ki. Megpróbálom, csak én is kikapcsolom a kamerát. Jó. Azt mondja, hogy egy megosztás. A múltkor nekem itt kifagyott, de most nézzük meg, hogy... Most látjátok a képernyőt? Igen, nagy. Igen. Na, szuper. Akkor... De várj, de kis ablakos hallat. Tehát... Beladásomnak a cím, ez a programozás gépi kódban. Én kis ablakosan látom, hogyan lesz ebből nagy ablak? Ha ráklikkelsz a közepére a... Köszönöm, megvan. Igen. Jó. János, majd csak a nénőhöz megyek, hogy ha enni akadsz banánt, nyugodj magadnak, tehát, szét vagy mondani. Tulajdonképpen a számítógéphez magához visszamegyünk, hogy mit is lehet az, hogy számítógép. És itt az egeremet látjátok, ezt a kis kezecskét? Igen. Jó, tehát meg tudná valaki mondani, hogy ez micsoda, amit... Nem, a Bárány Józsiék. Hogy ez mi? Hát nagyon kicsi a kép, de szerintem az nem egy nyomtató. Jó. Nem nyomtató. Nyomtató. Tud nyomtatni is, igen. Vagy egy gravíroz... Nem lát, nagyon pici a kép. Aha. Irézőre, de nem, hát ez egy mágnes és író-olvasó fej, nem? Na, ez egy Turing-gép. Hallottatok olyanról, hogy... Turing-gép, azt már tanulták. Az érettségizőknek kell tudnia. Na, szuper. Tehát tulajdonképpen... Azért mondd el nekik dióéba. Jó. Attila, egy kis hangerőt, ha kérhetnék, mert nem hallom. Hát nem tudom, hogy... Nem, hogy te beszélj hangosabban. Na, így most jó? Hát ez az. Így már azért jó. Ez kell. Na, szuper. De most nem túl hangos, ugye? Nem, tökéletes. Nem hangos. Jó. Lassan beletanulom. Na, tehát tulajdonképpen a Turing gép az maga a számítógép. A mai modern számítógépek persze már teljesen modernek, mindenféle dologgal fel vannak szerelve, de az alapvető működés az változatlan maradt.
arról szól a számítógép működése, hogy van egy külső tároló, ez a, hát itt jelen esetben egy szallag, és van neki egy belső memóriája. És ugye mit tud csinálni a Turinggép? Turinggép tudja ezt a szallagot, itt ez a tape mover, jobbra vagy balra mozdítani, tekerni, és van egy logical control, ami ugye egyrészt ugye van egy szkenner, ami beolvassa, hogy mi látható itt, és van egy író-olvasó fej, ami pedig tudja írni ezt a szalagot. És a logikai vezérlő az alapján, hogy mit olvasott éppen, hogy hol tart a programban a Turinggép, és a belső memóriájában eltárolt értékek alapján tudja vezérelni, hogy most jobbra menjen, vagy balra menjen, írjon, vagy olvasson. Tehát mondjuk így egyszerűen megfogalmaz, ez az elméleti alapja. És ugye hát megcsinálták ezt, legyártották napjainkban, hogy így néz neki egy Turinggép, és igen, ezt tud nyomtatni, és lehet tudja nyomtatni az egyet, a nullát, illetve törölni is tud, és itt vannak a belső tárolói, úgyhogy nagyjából így néz neki az elmélet, hogyha egy az egybe gyakorlatba átültetnék. És ugye az egy érdekes dolog, hogy milyen absztrakció szintek léteznek. Ugye van egyrészt a gépi kód, amiben működik ugye a számítógép, meg vannak e fölött ugye ezek a programozási nyelvek, illetve vannak a mnemonikok, ugye az assembly utasítások, amiket szintén mondhatnánk gépi kódnak, bár azért ugye az assembly fordítótól is függ, hogy assembly nyelvről hogyan fordítanak gépi kódra. Tehát ott azért már van egy fordítás, illetve e fölött van ugye a C, a fölött van a C++, tehát itt vannak absztrakciós szintek. De, hogyha akár milyen magasra is megyünk, az biztos, hogy magában a memóriában, meg a logikai vezérlőben is gépi kódok működnek, és még mindig ugyanúgy működnek a számítógépek. Viszont, ha ezt megismerjük egy kicsit jobban, most nem azt mondom, hogy nyilván nem tudunk most itt mindent ennyire rövid idő alatt átnézni, meg azért fejben én sem tudom az összes ilyen utasítást, csak egy kis ablakocskát szeretnék nyitni erre a témakörre, ahol bele tudunk kukucskálni, hogy hogyan is működik a számítógép valójában. Na most, ugye az Intelnek van ez a processzora, eredetileg egyébként ilyen tokozású volt, X86-os architektúra, az ugye jelenti ezeket a regisztereket, meg ugye hát a benne lévő logikai áramkörök, stb. Ezeket most nem részletezünk, csak a legérdekesebb dolgokat mondom el, a leglényegesebb részeit. Ugye ezek a regiszterek. Tehát ebben a az áramköri egységben regiszterek vannak, és a processzor tulajdonképpen a regisztereivel kommunikál, és ezen kívül van ugye a memória, meg annál még távolabb ugye pedig a merev lemez, vagy a külső tároló. De is ugye már azért bonyolódott az évek folyamán, de alapvetően azért nagyjából így néz ki. Most ezekben a példákban, amiket már megnézünk, hát ez az akkumulátorregiszterbe fogunk írni, és leginkább. Most, ha 32 bites a számítógépünk, akkor ugye EAX, EBX, hogyha csak 16 bites, akkor AX, BX regiszterek vannak. Itt látható, hogy egyébként, hogyha egy 32 bites processzor, elkezdjük írni az AX-et, és nem az EAX-et, akkor ugye ide írunk ebbe a részbe. Na most ugye van az AL és az AH, az a low meg a high. És ugye az A regiszter egésze az az AX, és azon belül van az AH és az AL. Most így épülnek fel ezek a 16 bites regiszterek, amiben tudunk írni és olvasni. Na most, hogyha visszamegyünk ide, ugye ez a szallag, ugye, ez tulajdonképpen egyszerre
utasítás és adat tároló szallag is. És ezt úgy oldották meg, hogy az opkód, operációs kód, az maga, mondhatni az utasítás, az operand, meg ugye az adat. Tehát úgy van ez a szallag, ezt most úgy képzeljük el, hogy ez a szallag, hogy van az utasítás adat, és így tovább. Na most, hogyha az A register high részébe akarunk beírni, akkor oda az opkód, az a B4. Most, hogyha itt van egy olyan, hogy B4, és mondjuk itt pedig az, hogy 1, akkor az azt jelenti, hogy ide, ebben a regiszterbe bekerül egy 1-es. Hogyha utána van az, hogy mondjuk B3, itt mondjuk B3 és 2, akkor ugye a B3, tehát a B-el ide bekerül egy 2-es. Ez így érthető? Akkor... Figyelj, a gyerekeknek tudja, hogy egy külön kis mini előadást kell csinálnom, mert nem ennyire jó hexadecimálisból. De én ott egy kicsit... De nagyjából azért követhető, tehát amit mondok. Én ott itt az utolsó mondatodnál akadtam el, hogy igen? A B4 az miért ide megy, és a B3 az miért ide megy. Na most itt igazából nincsenek mértek, az opkód az bármi lehet. Ez egy közös megegyezés. De várjál, hogy mi a logika, hogy a B4 az az AH regiszterbe íródik, a B3 utasítás? Sem. Ezt az Intel így találta ki. Én is gondolkoztam rajta. Én úgy csináltam volna, hogy 1, 2, 3, 4, 5, stb. Ugye ez a B4, ez valójában egy, hogyha assembly nyelven akarnánk ezt leprogramozni, ez a move. Ez a move. Move AH vesz, mit tudom én, 2, de az egy akkor... utasítás, valamilyen adat mozgatására. Igen, igen, de az valójában a gépi kódra úgy fordul át, hogy B4, és akkor utána, tehát hogy B4, és akkor mondjuk 2. És akkor így tudjuk, ide írjuk azt, hogy mit tudom én, B2, ide pedig, hogy 5, akkor a DL-be bekerül az, hogy 5. És ezeket le tudnak fordítani, mit jelent ez a két kifejezés? Mit mondtál, D2 vagy B2 és 5? Mert ez jó volt, hogy így lefordítottad, hogy a B4 a move utasítás, az AH regiszterbe. Azt akarjuk mondani a gépnek, hogy... Mondjál pár példát ilyet, hogy értsük. Gép? Ja, nagyon sok példát fogunk megnézni. Akkor jó. Most ez csak az, hogy nagyjából megértsük, hogy mik ezek az operációs kódok. Uh-huh. Tehát B4, AH. Az AH-ba írva. Még az AH-ba. Bele van írva az utasítás. Jó, ezt most egyelőre most akkor engedjük el egy picit, és akkor menjünk tovább. Itt látható, hogy másfajta dolgokat is lehet, például, hogyha CD, az opkód az CD, akkor BIOS megszakítást lehet igényelni. Például, hogyha az van itt, hogy az opkódban, hogy CD, és utána az van, hogy 10, akkor az a 10-es számú BIOS megszakítás fogja felhívni. És egyébként van olyan is, hogy EB, XY, tehát hogy ugrás valahova. Na most ide írtam példának, hogy mi lett például az XY, ugye lehet FE, FC, FA, F8, stb. Most ez így hátrafelé ugrunk, azt mondom, tudjátok, hogy ha a mínusz értékeket hogy jelöli a számítógép, a plusz értékeket meg hogy mondjuk 2, 4, 6, stb. Na mindegy, szerintem ezeket is majd érdemes lenne a diákoknak majd elmagyarázni ezt a kettes komplemens képzést. És ez nem, ilyen... nem olyan szinten, hogy görülünk, hogyha az már menőnek számít, aki bele tud csalni és át tudja írni egy hexa editorral, hogy a kalkulátornak a kalkulátor szó helyett más szócska van a Windows program fejlécébe, tehát igazából... a 2-es és a 16-os számrendszerig eljut, az már zseninek számít. Meg a nyomtatáshoz, meg a szkeneréshez a kódjai, a hexás kódjai a színeknek. Jó. Na, tehát magyarán, hogyha tudjuk ezeket az operációs kódokat, akkor bele tudunk írni ezekbe a regiszterekbe, és a mikroprocesszor körüli
komponenseket, például a BIOS-t is fel tudjuk hívni, és akkor menjünk tovább. Mi is ez a BIOS? Itt már többször szóba került. Hát itt van például egy ilyen BIOS chip, ami ugye hát ugye az alaplapon helyezkedik el, és a mikroprocesszorral el tudjuk érni ezzel a CD10 gépi kóddal. Tehát ugye beírjuk, hogy CD, és utána ez az opcode, ez meg az operandus, akkor 10, és akkor ezzel tudunk egy 10-es megszakítást, BIOS megszakítást igényelni. És az mit jelent, hogy el tudjuk képzelni? Mi a 10-es? Mindjárt mondom. Tehát a 10-es az gyakorlatilag az a szövegkiiratása a képernyőre. Ugye, ami történhet teletype módon, vagy nem teletype módon. Most itt elégedjünk meg annyival, hogyha teletype mód, akkor az fekete-fehéren ugye kiírja, és arrébb lépteti a kurzort. A nem teletype módnál viszont ugye nem léptet, viszont lehet színeket szépen használni. Tehát akár a background color-t is tudjuk változtatni. Míg teletype, az a régi fekete-fehér képernyőkhöz ideális, és ráadásul ez tudja azt is, hogy arra lépteti a kurzort. Tehát nem kell, és ugye itt vannak a regiszterek. Újabb utasítás a léptetéshez, viszont ha színezni akarja, akkor újabb utasítás kell karakterenként. Ha jól értettem. Mindjárt megnézzünk egy példát, jó? Jó. Na most itt van az ASCII táblázat, ez azért kell, hogy lássuk is akkor, hogy mit fogunk kiíratni. Például, ha a hexában az van, hogy 21, akkor ez egy felkiáltójel. Tehát, hogyha most visszatekerünk ide, hogy az A, hogyha teletype módban akarunk, akkor az AH-ba beírjuk a 0-et, az AL-be beírjuk, hogy milyen ASCII karaktert akarunk írni, jelen esetben például 21-et. Ami a felkiáltó. És akkor utána meghívjuk a CD10-et, akkor fogja kiírni a felkiáltó jelet. Ha így értem, ha értem. Na, szuper. És akkor, hogyha mondjuk ki akarunk kiratni egy olyat, hogy mondjuk egy A betű, annak a hexája az 41. Igen. Tehát akkor ugye az AH-ba beírjuk a 0-et, az AL-be a 41-et, és utána meghívjuk a CD10-et. Uh-huh. Mert én még egyszer, most egy pillanatra elkadonoztam, az AH-ba az a 0-e, az mit is jelentett? Az azt jelenti, hogy teletype módba fogjuk használni. Tehát teletype módban légy szíves az A betűs karaktert, ugye a 41-eset hexás kódban benne van a regiszterben, és a CD10 pedig ugye a BH-ban pedig a kiiratás. Igen, akkor most megjövök, írt ki. Na. Akkor most megjövök. Lajos, hallgassuk egy picit. Tehát ezt valószínűleg akkor, ha jól értem, úgy kell elképzelni, ugye, hogy ez a BIOS meghívás, ez tulajdonképpen egy szubrutin. Tehát nektek semmit nem kell foglalkozni abban, hogy a számítógép hogyan oldja ezt meg, hanem azt mondod, hogy ezt írja ki, meghívod ezt a BIOS megszakítást, és a BIOS-nak a megfelelő részei ezt mind elintézik. Jól gondolom? Igen, tehát hogy a... Igen. Hát tulajdonképpen a legalapvetőbb, a Basic Input-Output System, ahogy egyáltalán ki lehet írni bármit, az a BIOS-on. Jó, hát most már UEFI, meg mindenféle egyéb izé van, de alapvetően magában működését tekintve az ugye a BIOS, az a legalapvetőbb, amivel lehet is kezdeni valamit. Lehetne anélkül is ugye a soros portra a kontrollernek a mikrokontrollernek az egyik lábával, de az, hogy lássunk is olyan, mit a képernyőn, ahhoz már kell, hogy használjuk ezt a chipet. Ugyanis ezzel a chippel tudjuk elérni azt, hogy a képernyőn megjelenjen az adott karakter. Nagyon jó. Jó. És akkor, ha megyünk tovább, ugye itt van az ASCII táblázat, itt vigyáznunk kell, mert hexában kell megadni. Nagyon sok az kitáblázat, az decimálisan adja meg, és akkor más érték lenne kiírva. Tehát akkor nézzünk itt egy példaprogramot. Tehát azt mondjuk, hogy B4, Ne oszt, olvasd, te olvasd, hogy mit jelentenek a kifejezések, mert te tudod fejből, fordíts nekünk.
Hát ugye, hát a B4 nullával hívjuk fel a teletype-ot. Igen. És az, hogy a B0 az melyik karakter, a 21, ugye az a felkiáltója. A CD10, pedig meghívjuk a BIOS, hogy akkor most teletek módba írt ki a felkiáltójelet, és akkor most, ugye a CD10. Na most egyébként, hogyha itt még lenne egy CD10, akkor mi történne? Azt meg tudjátok mondani? Még egyet kiír. Igen, tehát hogy ugye nem... Úgy maradt a regiszterbe, persze. Igen, benne maradt a regiszterbe, akkor még egyszer kiszedi, még egyszer kiírja. Na most itt van még két sor. Itt ezt majd ki is fogjuk próbálni. Az a helyzet, hogy például nézzük meg ezt a másikat. Ezzel színeket fogunk majd tudni csinálni. Ezzel pedig csak egy érdekességképpen, ugye B40E, teletype mód, B041, ugye az volt ez az ASCII karakteres A, és akkor a CD10, tehát akkor hívjuk meg a CD10-et. Na most itt van egy EB4. Ugye az EB az az ugrás. Ugorjunk 4-et. De milyen irányba? Ugye hátra. Nem F. Hát most attól fog, hogy nézzük, de így, hogy ugrunk, azt mondja, hogy 1, 2, 3, 4-et. Hát ugye? Tehát igen, tehát úgy van, hogy ha a következő utasításra akarunk ugorni, akkor ugorjunk 2-t. Azért, mert önmagát is bele kell számolni a számosság törvénye igen, szerint. Igen. Tehát az EB04-jel, na majd ezt is ki fogjuk próbálni, a B0-jú, az EB04-jel elugrunk a CD10-re, és a CD10 fogja felhívni. CD10 pedig ugye végrehajtja azt, amit ide beleraktunk, tehát a 41-et. A négy ugrás, a 4-et is beleszámítva? Nem? A 0-4 itt azt jelenti, hogy 4-gyel elugrás, 4 értékkel odébb, nem? A 0-4 nem azt jelenti itt, hogy ugrok 4-jel? Igen, a 0-tól, tehát 0, 1, 2, 3, 4, ja, tehát ide. Köszönöm, nagyon jó, 0-tól, ugye, vonalzó. Jó. Tehát, ez ilyen koordinátorrendszer szerű? Hát a memória. Hát egy koordinátorrendszer. Most hívják ezt lineáris. Hát a szalag, amit ugye mondtam itt az elején, tulajdonképpen így működik a számítógép, hogy ugrálni tud, és végrehajtja azt, amit ott talált. Várjál, de az egész memóriáját egyébként lineárisnak tekinti? Nem soroszlop elrendezésnek tekinti? Hát azért nem így volt az én tanulmányom. Hát vannak absztrakciós szintek. Bocsánat, csak kezdek berekedni. Kiszáradt a torkom. De mindegy, most tehát magyarán akkor azért értjük ezeket a példaprogramokat. Igen, a ugye? Színeket is mondd, akkor végig a közbősőt. Hát azt most nem állnék neki a magyar eltmed. Figyelj, nem ellenőrizzük le, akkor nagyjából, amire emlékszel belőle, hogy... tehát azt mondja, hogy nem teletype van B409. Nem teletype mód, beállítjuk a... Valamilyen karakter a 48-as, az 7-tel odébb, mint az albetű. Valamilyen, és melyik fogja melyik karakter fogja 48 után a B7 fogja a háttérszínállítást végezni? Tehát ugye 48 az a H, ha jól igen, az... igen, 7-tel odébb, mint az albetű. Igen, az a H. Körülírunk mindent csak. Azt hiszem, hogy piros... mindegy, próbáljuk majd ki ezt is. Na, tehát tulajdonképpen akkor eljutottunk odáig, hogy tudunk írni és olvasni gépi kódot. És ez volt ez házi feladatnak feladtuk neked, hogy akkor ezt fejtsd meg nekünk, és légy szíves majd a videóhoz mellékeld. Szeretném kipróbálni, szóval azért haladnék, hogy most az van, hogy most ezt bárki mondhassa, hogy ez így van, azért az lenne, hogyha eljutnánk odaig, hogy ki tudnánk próbálni. De jó. Most az van, hogy ezt, ahogy valójában működik a mikrokontroller, azt ugye valós módnak mondjuk, de amikor bekapcsoljuk a gépet, akkor ugye lefut a BIOS, ez a Power On, tesz meg ezek, és belép a bootloaderbe, és a bootloaderben tulajdonképpen kapunk egy valós 16 bites üzemmódot,
amiben tudjuk ezeket az utasításokat egyébként kipróbálni, végrehajtani. És úgy van ez, hogy utána a bootloader, ugye a first stage bootloader betölti a second stage bootloadert, és utána megkeresi a kernelt, betölti az operációs rendszert, és utána már az operációs rendszer elfedi előlünk ezeket a dolgokat, és utána már nem így működik a számítógép. Mármint, hogy nem ezt a felületet adja nekünk, a valósat, hanem egy olyat, egy amiben... Egy graphical user interface-t. Egy olyan üzemmódot, ezt protected, védett üzemmódnak mondják, ahol a programok egymás adatait nem tudják felülírni. Ja, mert ugye itt bármit beleírhatok valós üzemmódba, védettben meg már nem. Windows MT Network Technology, onnan indult az a dolog, hogy védett kernel ma. Most ahhoz, hogy ezt ki tudjuk próbálni, ahhoz ugye be kéne bootolnunk valós 16 bites üzemmódba. Most megy a Messenger hívás, nem fogom újraindítani a számítógépemet, de kitaláltam, hogy virtuális gépen lehet, hogy meg tudom nektek mutatni. Nem biztos, de megpróbálom, jó? Melyik tehát, virtuális gépet üzemelted be? Hát, most beüzemelünk egy-egy gyorsan. Ez a Oracle VM VirtualBox kezelő, ezt is látjátok, ugye? Aha. Többféletről hallottunk, használtunk ilyeneket, Android emulációhoz az Ardi András, tudja. Jó, most gyorsan létrehozok egy virtuális gépet, hogy meg tudjuk nézni. És ennyi idő alatt nem biztos, hogy sikerül összeraknom, de megpróbálom, jó? Nem hallottam, milyen programozásról volt szó? Nem, virtuális gép, hogy mi is használtunk virtuális gépet. Ja. Ahhoz, hogy a laptopon eljátszhassuk azokat a dolgokat, mint hogyha a laptop lenne egy tablet, és akkor tudjunk jól drónt, okos drónt. Ja, igen, értem. Igen, igen, volt használni. Ilyen. Illetve még az András előtt, még a 2013-12 környékén volt olyan bemutatója az Oblivionnak, ahol meg az történt, hogy egy számítógépen állítottam be úgy, hogy egy telefonként viselkedett, és akkor ott a számítógépen is ugyanúgy, mint egy telefon, az akkori OK Google-os dolgok mentek, a Google Asszisztens. Jó, tehát akkor létrehozunk egy fájlt, ami ugye, ez egy bináris fájl lesz, és úgy lesz, hogy ebbe a fájlba bele kell, hogy másoljuk ugye a programunkat. Most kezdésképp másoljuk bele ezt. Arra például nagyon jó egy hex editor. Hát például ez a HXD editor, ez egész jó. És megnyitjuk a fájlunkat. Ez a programon.bin, ezt most csináltam itt egy fájlt, ez teljesen üres. Most ez 1, 2, 3, 4, 5, 6, ez 6 byte. Akkor byte-ok beszúrása, kérünk 6 darab byte-ot ide. De jó, hogy vesszük, szuper, hát ez nekünk nagyon jó. E, 4, 0, E, B, 0, 21, CD, 10. Az van, hogy ez így még nem fog elindulni nekünk. Ugyanis, hogyha megpróbáljuk ezt belerakni a virtuális gépünkbe, tároló, ja, ez a konfigurálás, tároló. Nem kell nagyon gyorsan csinálni a mindent, ezzel a videón tudjuk majd követni, hát, mert ut le akarunk utánozni. Belerakunk egy floppy vezérlőt ebbe a virtuális gépbe. Tehát azzal a sebesség. Hozzáadjuk floppyként ezt azzal a sebességgel csinált, hogy tudjuk majd a videót követni, amikor majd le akarunk utánozni téged. Nem biztos, hogy nekem sikerül most, mert ugye ezt, amikor megcsináltam a diákat, akkor elsőre sikerült. Tegnap kipróbáltam, akkor nem sikerült, igaz, csak 10 percet szántam rá. Figyelj, nem haragszol meg, mert akkor majd csinálsz egy házi feladatnak egy videót, és akkor majd azt adod, jó, teszed föl. Megpróbáljuk, hogy sikerül-e. Semmikon nincsen. Tehát ugye az van, azt írja, hogy a lemezfáj megnyitása sikertelen, miközben azért, mert nem megfelelően van formázva. Most jön a varázslat, ugyanis kézzel meg fogjuk formázni a virtuális floppy lemezünket. Mit aláírod nullával?
Az van, hogy tulajdonképpen igazából az, hogy el tudjon indulni ez a rendszer, az nekünk szükségünk van egy bootloaderre. Most annyit kell tudni informatikából a bootloaderek méretéről, hogy az 512 byte. Úgyhogy byte-ok beszúrása, tehát kell nekünk 512 byte. Oké? Okay. És ahhoz, hogy ötletetlen legyen, ahhoz a végére be kell raknunk az 55-6 mi ez a boot flaget, így lehet akkor belerakni. És ki fogjuk hagyni az első 3 byte-ot, ugyanis olyat akarok csinálni, hogy innen fogunk elugrani majd a programunkra, viszont az elejére kell, hogy tegyük a formázást, hogy hogy nézzen ki a FAT12-re fogjuk kézzel megformázni. Na most... Elnézést, FAT12, hát én FAT12-ről nem is akarom, volt ezek szerint ilyen is akkor, jó. Hát, hát a FAT, File Allocation Table, FAT rendszerből, a legelső az a 8.16.32, én a 12 nem is hallottam, hogy volt ilyen. Hát a standard IBM floppy lemezeket arra szokták formázni. Eredeti, ugye? Na most, hogy néz ki egy ilyen standard floppy lemez? Ugye, hát nem sokan találkoztak rá manapság vele, már sem CD-vel sem. De így nézett ki akkoriban. És ugye, abban az esetben, hogyha megformáztuk, ugye ezt az operációs rendszer már nem mutatta, ezt elrejtette előlünk, de valójában egy ehhez hasonló byte sorozatot írt az elejére, és akkor onnantól utána meg volt formázva. Formázottnak tekintette. Na most azért van itt 20 sokkal, tehát én nem adtam neki nevet, volume ID-t, meg stb. Lehetőleg egyszerűbb IBM standard byte sorozatot fogjuk beleírni. Itt viszont kérném a segítségeteket, mert ezt az előbb is elrontottam még egy órával ezelőtt, úgyhogy ez majd együtt, jó? Tudjátok, hogy kezdem innen, jó? Kezdem az elejétől, aztán majd utána arrébb toljuk az egészet. Tehát 20, 20, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aztán ugrunk egyet, aztán 0, 2, 0, 1, 0, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 4, 0, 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 2-0-1-es, úgy szerintem jobb, ha régítálja neked valaki. 1-2-3-4-5-6 Figyelj, 0-2 után 2-0-1-es volt. Szóljatok 3-tól. 2-0-1-es volt, elrontottad, igen, igen. Azt. Igen. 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 Nem formázok gyakran kézzel, aztán. Igen. Jó. És utána ugye F0-09-0-012-0-02 végig 0, szuper. És... Hát ha érdekel, majd egyszer elmagyarázhatom azt is, hogy ezek a számok micsodák. Ezt most hagyjuk ki, hogy tudjunk haladni. Vagy felteszed egy külön videóba, hogy mik ezek a számok, és akkor majd mi hozzánézzük, amikor majd ezt értelmezzük. Jó. És 20 elkezdem ellenőrizni, hogy jók-e. Jó, köszi, ezt mindenképp már mondom, mert kétszer is elrontottam, szerintem működik. Jó. Tehát egyébként a HXD el is árulta, hogy ugye FAT12-re formáztuk meg, mert beleraktuk azt is, hogy FAT12. Tehát 20F0-0-20-46-41-54. Jó, hát szerintem nekem ez most jónak tűnik, ha nem megy majd a virtuális gépünk, akkor újra ellenőrizzük, de szerintem jó lesz. Tehát próbáljuk ki így, hogy mi történik, annyi módosítással, hogy én ezt FLP-nek fogom nevezni, mert ez már nem egy bináris, ez egy floppy, FLP, floppy,
És akkor belerakjuk ezt a floppit ebbe a virtuális gépbe. Mert túl kicsi vagy, lekicsinítetted az ablakodat, így nem látunk téged. Ja, vagy én nem látlak, én nyugodtam mellé. Okay. Jó. Jó, ezt most elfogadta. Láttátok, hogy nem reklamált? Most elfogadta. Igen. Na most, most tulajdonképpen beleraktunk egy üres üres FAT12-re formázott floppit. És akkor mit fog kiírni a virtuális gép? Hát ugye most nem emlék, nem tudjuk. Jó lenne, ha sikerülne egyébként. De meglátjuk. Ha kifelejtek valamit, akkor most nem fog sikerülni. Igen, tehát no bootable medium system hát. Tehát felismerte a floppy, de nem tudott róla bebootolni. Mert akkor a floppynak kéne valami boot állomány. Igen, na most az van, hogy ezt a bootloadert is meg fogjuk írni, ami nagyon egyszerűen lesz most kivitelezve. Méghozzá úgy, hogy pillanat. Tehát bele fogunk rakni 3 byte-ot ide az elejére. Az 3 byte. Igen. Igen, ezzel megnöveljük a file méretét, úgyhogy majd el is kell vennünk 3-at, hogy tudjuk tartani az 512 byte-ot. Tehát 1, 2, 3. Igen. Olyan gyors vagy ám, hogy nem biztos, hogy lehet követni majd a videón. De majd felújra csináltatjuk veled. Ja, hát legfeljebb. Igen, tehát ugye hogy lehet ugorni? Az LB-vel lehet ugorni. És mennyit akarunk ugorni? El akarunk ugorni, és most jön a trükk, ugye ide akarunk ugorni, tehát akkor 3A, ugye? Mert innentől fogjuk írni a programunkat. Igen. És mivel ugye nullától indul, azért nem 3C, hanem 3A. Jó? Mindegy, úgyis kiírja a gép, ha nem jó. Tehát 3A, ugye berakunk egy 90-es napot. Nem mondjuk. Jó, akkor most ideugrottunk. Kíváncsiságból azért most berakom még ezt a floppit, kipróbáljuk gyorsan, hogy... Egészségére. Nem, hát ez az aszma. Kapcsolom. És akkor... Na, szuper, tehát be tudod bootolni róla, viszont nem csináltunk még semmit. Mm. És akkor tehát idáig, hogy nem csinál semmit, azért idáig is volt egyszerű, de mindegy, megoldottuk. És akkor elkezdjük beleírni a virtuális floppingba a programunkat, a bináris kódunkat. Azt mondja, hogy programom... ezt hiszem, hogy ide... Már tudjuk is írni. Pillanat. Mondjuk kezdjük ezzel a legegyszerűbbel. Remélem sikerül. Azt mondja, hogy... Tehát ugye B4, 0E, B0, 21, CD, 10. Jól írtam, ugye? B4, igen. 0, B0, 21, CD, 10. Ja. Tehát ugye az történik, hogy EB ugrás 3A, tehát 3A annyit elugrom, ugrál ide, beleírja a B4-be az E-t, ahogyis teletájp üzemmód, beírja 21-et, egy felkeltőjelet, és CD10, tehát meghívja a BIOS csipet, hogy írja ki. Aha, ez így érthető? Hát csak nem biztos, hogy működni fog, de mindjárt megnézzük. Remélem, működni fog. Igen. És ott van. Tehát... Ott van a felkiáltó. Ott van a felkiáltó, igen. Uh-huh. Most... hogyha... mi olyan programot írunk, és szerintem akkor egyből írjuk a floppy-ra a programunkat, ide, hogy csináljuk azt, hogy ezt a hívást
nem így kérne igazából, tehát feltételezett jumpokkal, de abban most nem akarok belevenni, csak minden egyszerűen. Tehát nem máshol jut. Mindegy, beleírom kézzel. Tehát B4-0-E-B0-21-CB10. Most miért írtad át oda? Arra a részre? Mindjárt beillesztés fel, Ctrl-B, tehát a Ctrl-B-vel lehet. Tehát H-E Jó, többszörözöd. Szünet R-A D és a végére egy felkiáltója. Na most, ezt most elmentjük és lefuttatjuk, aki csomó felkiáltója van, viszont itt HXD editorban meg tudjuk azt csinálni, hogy közvetlenül beleírunk ide. Tehát, ha... Igen, ezt mondta, hogy át tudjuk írni a programoknak a szövegét is. A fejlécét például. Igen. Na ilyeneket csináltunk, hogy több élet a játékban. Ugye azt ígértem, hogy egy Hello World-ot fogunk gépi kódba írni. Jó, megtörtént. Csodás hát, vagy. Próbáljuk ki. Köszi. Nem biztos, hogy működni fog. Lehet, hogy arra tudtam volna, de mindjárt megnézzük. Hardi András, ha ezt fölveszed, megcsináld, kapsz egy BIOS 5-öst. Ott van. Az infotanárod. Csodálatos. Még egyszer mit csináltad, nem értettem ha rendesen. Ha ezt az egészet te is utána ezt fölveszed, hogy te csináltad, akkor kapsz két BIOS 5-öst. Zöldet. Aha. Vagy egy 5-öst meg egy szaktanári dicséretet, mert most nem adhatok infót, mert most infóból nem tanítanak. Már szerintem, ha bemutatod az infotanárodnak, az is beírja az info 5-öst is. Jó, még azért a színeket is még azért nézzük meg egy kicsit. Itt van az, hogy... igen, ez az a kód, amit nem akartam részletezni, de egyébként szorgalmiban megnézhetitek, hogy működik. Ezt azért beleírom, hogy lássuk. Ezt mi nem tudtuk, ám én itt vagyok a 2011-es Pannon Egyetemes, igaz, hogy az csak 4.0-as lett, nem 5.0-as, mint a BIOS az LT-n. BS címmel. MS címmel. És én nem tudtam ezt. Úgyhogy ezt köszönöm neked. Hexát persze használtam ilyen hűlésre, hogy átirogatni, de ez nekem nem volt az anyagomban. 3-4-9-B-5-0-1-B-1-0-0-S-T-B-10. Jól írtam, B-4-0-9-0-4-8-B-7-0-B-3-49-B-5-0-1-B-1-0-C-D-10. Ja, elvileg jó. Hát semmi különös, ezt pár darab színes elvetét fog kiírni, de... Na jó, de saját virtuális gép és saját gépi kód. Igen, tehát ez a gépi kód. Gépikódban való programozás, mert compilert nem is használtunk, de majd még van 9 perccel majd a compilerekről is nagyon picit szeretnék mesélni. Ott vannak a helybetűk. Emlékeztek rá, amit mondtam, hogy a teletype-nál változtatja a kurzor pozícióját, itt nem. Tehát itt villog továbbra, és holott ennyi helybetűt kiírtunk. Mondtam az elején. Ott ezzel az ugrással kell tovább menni, nem? Tehát ezzel a gotúval. Külön van egy set position. Ja, nem az EB-vel kell odébb menni akkor. Uh-huh. Set cursor position. Igen, nem a 0-e, hanem a 0-2, és akkor utána a row meg a column. Tehát szépen egyébként gyönyörűen lehet így akkor már rajzolgatni annak, akit az érdekel. Az nyugodtan rajzolgathat vele. Na majd egy olyan videót csinálj, akkor ha nem ezt ismétled meg egy lassúba. Valamit szeretnék még megmutatni így a fordítókkal kapcsolatban. Most nézzük meg, hogy tehát a mi programunk 512 byte hosszúságú. És akkor mit tud ez? Ez tartalmaz egy virtuális floppy-t, egy bootloadert, egy színes kiírató, tehát nagyon sok mindent. 512 byte-ban. Ugye? Most figyeljetek, itt van ez a GCC,
És hogyha én gyorsan írok egy olyat, hogy hello.c, jó, ezt áthelyezem ide, és utána ezt átírom, Ctrl A, igen, tehát ez most 0 byte, igen. Tehát csinálunk egy olyat, hogy include std.io.h void main, csak írok valamit, hogy print f mit gondoltok, ez milyen hosszú lesz? Hány byte, hogy ezt lefordítom? Egy tipre? Köze... 9-10. Vagy közelíti az 5-12-t, nem lesz benne bootloader, hát ugye rövidebb lesz, ja. 9-10. Egy olyan világban, ami szép és jó, ha tényleg annyi lenne, de ennél sokkal több lesz, na figyeljetek, tényleg. Írom, hogy gcc, hello.c, és minusz o, hello.exe. Azért írtam bele minusz o hello.exe-t, mert különben a.exe-t írna. Ha azt lehagyjátok, akkor a.exe lesz, mindegy. Ja. De átnevezhető ötten az exe file. Persze, simán. Mindegy. Akkor kötőjel o nélkül is megírható. Igen. Na most nézzük meg a hello.exe-t. 44 ezer byte. Azt a... 44 ezer byte. Na most én még annyit megengedek a GCC-nek, hogy minusz O. Nincs minusz. Van. Hogy ez legyen szuper optimalizálva, hármas szintre. Elírom a fájl nevébe is, hogy ez lesz az optimalizált. Jó, értitek így akkor, mi történik? Ő most optimalizálja, hogy minél kisebb legyen. Az a kötőjel nulla árumutasítás jelentette azt. Tehát a kötőjel OH, ez nem nulla, ez O. Az optimization level alapból nullával fordít, lehet 1, 2 vagy 3, illetve lehet S, hogyha U3, a méretre lesz. U3. Egyébként azt is kipróbálhatjuk, hogy méretre. Ja, és meg fordítom az U3. De várjál, hát így hosszabb lett, mint az U3, mint az eredeti. S. Igen. A size-ra optimalizált is, meg az U3-as is hosszabb. Hosszabb. Ugye? Tehát még arra se képes, hogy rövidebbet állítson el az... Na jó, most nem minősíteném a compilert, mert felveszitek videóra. De azt mondjuk ezt értem, mert ugye, hogyha egy üllőtől akarok adni Amerikába, csomagolva nehezebb lesz. Tehát nem tudom az üllőt kisebbé tenni. Jó, figyelj, megnyitom neked Hex Editorral. Hogy lássuk, hogy mit rak bele. Tehát jó, MZ header, jó, azt tudjuk, igen. De most, hogyha elkezdünk, ide nézzetek, mennyi minden kód van ebben. Igen. Azt mondja, rengeteg minden. Igen. Rengeteg kód. Ctrl-F-el meg kéne keresni a saját kód részletedet. Itt van, az előbb itt van egy Hello World, tehát igazából ez a Hello World, ugye 48.65.6 stb. De ez valami elképesztő. Mindenféle szutykot, hogy egy izét, webcímet belerak, akkor különféle verziókat. Egyébként megtaláltam még az izét is benne, a készítőjének a hogy hívják, tehát a Linuxos elérési útvonalát. Na, ezt mindjárt rá is keresek. Tehát per home per. Igen. Tehát ilyenek is itt vannak benne, elképesztő. És ugye amilyen exéket mi használunk, ugye legtöbbje, hogyha GCC van fordítva, rengeteg minden belefordul, ami abszolút, és csak lassítják a gépet, és ezért olyan lassúak a gépek, mert ennyi szutykot belefordít. Na most nézzünk egy másik fordítót. Tehát hogyha egy olyan fordítót használunk, például ez a TCC, nem tudom, erről hallottatok-e? Nem, ezeknek itt van hozzá egy doksi. Ezeknek újdonságok, amiket csinálsz. Hát ez a TinyC compiler.
Hogyha ezzel fordítom le a hello-nkat, ezt az exit, ezt a C-fájt, megmutatom gyorsan, CCC, hello, akkor a keletkezett kód már csak 2 kilobajt. Lényegesen kisebb. És, ja, bocsánat, azért fel leszek, lefuttatom, tehát a hello.exe kiírta a Hello World-ot, nagyszerű, köszönjük szépen, 44.000 kilobajt, 44.000 byte-ból, és ugye ez is hello.exe, ez is ugyanúgy kiírta, csak ő már 2 kilobajtból írta ki. 20-szor kisebb helyen elférve. 20-szor kisebb, igen, és hogyha megnézzük, azért ebbe is kukkancsunk bele. Azt mondja, hogy TCC, hello.exe. Na ez már egy szépen, szépen összehúzott kód. Tehát itt van a Hello World, itt is nagyon sok az üres hely, tehát azért te jó Isten, szóval tehát látjuk, hogy ez minek? Ez most miért? Na mindegy. De azért ez már lényegesen kevesebb bájtal szemeteli össze a kódot, ami végül is lefut a gépen. Úgyhogy önnek ezért már lehet adni egy jó pontot. Sötét anyag, lehet, hogy megvannak ám bízva, hogy azért használják már a memóriát. Jól hozzá? Különben sose. Na mondjad, Lajosom. Múltkor programoztam PIC mikrovezérlőt, és a legújabb verzióknál van olyan lehetőség, hogy ugye a legelső verzióknál fix lábakon jöttek ki a funkciók. Most van olyan, hogy kiválasztatod, hogy melyik funkció hol jöjjön ki bizonyos mértékig. És hát ez tulajdonképpen az, hogy egy lábat hozzárendeljé egy funkcióhoz, az egy sor lenne, de amit írtak a fordítóba hozzá, ilyen subrutint, ugye azt megnéztem, és ő úgy működik, hogy úgy csinál, mint a Shrek, hogy ez az, nem ez az, ez az, nem ez az. Tehát végignézi az összes lehetséges lábfunkciót, az összes lehetséges folyamattal, és akkor lett belőle az egy sor helyett 800 byte. Na mondom, igen, mikor van 2000 byte-od, akkor ezt eljátszott kétszer, és akkor szevasz. Bocsánat, de nekem az időm sajnos letett, mert a gyerekekért kell menjek az óvodába. Tudjuk, hát remélem tetszett a jelöldes, van egy kérdés. Legközelebbre akkor mindent előre zengtünk. Nagyon köszönjük, Attila. Köszönöm. Akkor ne haragudjatok, mennem kell. Köszi. Sziasztok. További szép napot. Sziasztok. Hello. Szia. Én annyit mondok, hogy többiek, hogy még én föl fogom adni Attilának, ezt házinak, hogy legyen szíves, ezt még egyszer lassan majd vegye föl nekünk, de ez most nagyon hasznos volt, mert ezt megmondom őszintén, ezt én sem tudtam. Tehát mi is belebukockodtunk mások programjaiba. Igen, és nyomsz 3 billentyűt, és telepossal memóriálod, már bocsánat. Igen, tehát ugye mi is át tudtuk írni másét, de ezeket a dolgokat így ebben a formában nem tudtuk. Na hát akkor a témák föl vannak adva, holnap mindenki, aki tudja, csatlakozzon az űrkutatás űrhajók csoporthoz. Ha tud, csak úgy támogatóként vagy csengőként, nézze majd a leszállást, lehet majd beírni üzenetet is, és akkor majd ott is tudunk akkor üzenni, hogy hello, sziasztok, itt a Sümeg Kisfoli Oblivion, és a többi, és aztán jövő héten ilyenkorra meg tervezzünk egy másikat, jó? Oké. Józsi, neked viszont akkor házi feladat egy körbenézegetni, meg ha más nem, akkor Balázst fogd fülön, mint fizikus, Nagy Balázsra gondolok. Igen. Vagy más nem is, más az órát is megfoghatod, amelyik kézre áll, hogy egy kicsit néznétek át az alapvető, tehát az, hogy a delej hogy van a mi a fenében a vezetékekben, mert tulajdonképpen az egész, illetve hogyha nem tudom mennyire figyelten most gyűrűzik be Magyarországra az a híradás, hogy a svédeknél porszívó lázadás tört ki.
Nem tudunk róla. Milyen porszívó lázadás? Az a történet, hogy annyira telenyomták a svéd áramellátást megújulókkal, viszont hát ugye tél van, éjszak van, szél még azért akad, de napsütés ad már kevésbé, hogy finoman fogalmazva. És jó, van némi vízi erőmű is, de olyan ingadozások voltak, illetve az utóbbi hetekben, ugye ez egy ilyen érdekes dolog egyébként, majd az Ambient a csoportban találkoztam ezzel az angol kutatással, de tulajdonképpen ez ráhúzható, ez csak egy érdekesség. Angol társas házakban mérték az áramfogyasztási ingadozásokat, és gyakorlatilag ezt egy grafikonra valahol megpróbálom megkeresni az Ambient archívumába, de az nagyon régen, az alapítás környékén jött elő ez a cikk. Egy elég hosszú ideig monitorozták, vagy 4 évig az angol, több angol áramszolgáltató, meg Cambridge-iek is tám benne voltak. Na, a lényege az, hogy mit gondoltok a délutáni órákban mekkora áramfogyasztási ingadozások vannak, mondjuk egy 50 lakásos angol társasházban, egy átlag társasházat mondom. Százalékosan? Tehát most azt mondom, hogy mekkora kiugró csúcsok. Tehát van a normál fogyasztás, és vannak csúcsok. Kiugró fogyasztási csúcsok. 24 órán belül? Mondjuk úgy, hogy nem. Fogalmazzunk úgy, hogy este 7-től éjfélig. Tartó időszakban. Hát akkor hazaérnek az emberek, akkor mindenki nekiáll sütni, főzni, mikrózni, vizet melegít, bekapcsolja az összes híradás technikai eszközét, mindenhol világít. Így van, igen. Légkondizik. Igen, tehát ez most fölmegy, este 7-kor van egy nagyon alacsony fogyasztás, ugye napközben, amikor a kutya nincs otthon szinte, este 7-kor fölugrik egy szintet. Ez az, amit te mondtad. Ötszörösére, 10-szeresére. Egy nagyságrendet körülbelül a világ. 60-szorosa az ugrás. Na, ez egy szint, na de ezen belül még voltak kilengések, méghozzá a magasabb szint 5-6-szorosa. Gyakorlatilag az volt a probléma, hogy a házakban szó szerint majdnem megbolondult. Tehát nagyon sok régebbi társasháznál brutális szinten át kellett vezetékelni a dolgokat, illetve ilyen 40 amperes biztosítékot bevagdalni. És mit gondolsz, miért? Hogy még a 60-hoz képest is 5-szörös vagy 50-szörös kéne kiemelkedés? 5-szörös ugrás a 60-hoz. 300-ra kiugrott a 60-szorosból. Hogy ez így van. Történt. Pontosan be tudták mérni. Van a este 8:30-tól van a főműsoridős film. És ugye jönnek a, mit tudom én, 5 vagy 10 perces reklámblokkok, és akkor az angol fölemeli a potrohát, és mindegyik egyszerre teszi föl a gyorsforralós kannát teafőzésre. Igen ám, igen, erre gondoltam. Na ez bennem volt, hogy igen, és ez mekkora áramfelvétel a gyorsforraló, hogy ez milyen hamar forra. És egyszerre. Egyszerre, és amíg fölforr, akkor még beindítja a mosógépet is. Többnyire a mosószállítógépet. Ez így egyszerre gyakorlatilag, és itt a probléma az, hogy gyakorlatilag ez azért, hogy mondjam, az emberek hülyessége, kényelem szeretete akármilyen,
de gyakorlatilag némi életmódváltás sem ártana, de ugyanakkor ezt esetleg házi feladatnak, mondd nekem, a baj, hogy nekem már nincs meg, mert a régi összeomlott számítógépemen volt az a dolog, hogy próbáltam összeírni, hogy egy átlag háztartásban, ha van, teszem azt egy fagyasztóláda, vagy fagyasztószekrény, egy hűtő, egy mikro, mert mondjuk 2-3 számítógép, mobiltelefon, ugye most már azért az is 15 éve azért még ennyi mobiltelefon nem volt közkézen, de meg van némi világítás, ugye meg azt is számolni kell, hogy ha van, ugye ami nagyon megkínozza az áramfelvételnél a rendszert, az fűtő, egyrészt a gyors. Fűtőlapok, meg ez az indukciós. Nem, a hirtelen kínzás az a gyorsforralók, elektromos főzőlapok, sütők, elektromos grillek, ilyesmi. Tehát ezek kínozzák meg nagyon hirtelen, illetve a visszatérem most svédeknél a porszívó lázadása, hogy a porszívónak a kezdeti áramfelvétele az ugye brutális. És az ángliusoknál ez a reklámblokkok idején takarítunk, meg föltesszük a teát, meg mosunk, ez úgy egyszerre. Érted? Most ez koncentráltan jelentkezik. Volt Londonban egy nagyon csúnya társasház tűz pár éve, az is ilyenből indult ki. Halló? Oké, vagyok. Én vagyok. Köszönjük ezt az infót. Ez jó lesz azokhoz a témákhoz. Gyakorlatilag itt meg kellene próbálni legalábbis életmódszeren. Teszem azt, hogy ha összejön a mosandó, akkor mondjuk a programozható mosógépet úgy indítod el, hogy mielőtt hazaérsz, addigra mosson ki. Ez már mondjuk az okos otthonnak egy olyan része, amire azt mondom, hogy na ez már igencsak sokat tudna segíteni. Erre az emberiség nem alkalmas, hogy ennyire gondolkodjon a többivel. Gondoljon a többivel, hogy a többivel együtt nehogy baj csináljon ő, hogy ezért beprogramozza. Ez nagyon kevesek fogják. Sőt, valószínűleg nem is tudják az emberek, hogy ez így van. Ezért nem is veszik ezt figyelembe. De akkor se fog. Ő azzal meg... Tehát az emberiség úgy van vele, hogy ha a másik kigyullad, akkor arra sem veszi a fáradtságot, hogy fölé guguljon és lepisíje. Tehát, mert ugye neki az jó. Kettő ATP molekulájába kerül. Sajnos így működik jó. A világ, én ezt látom. És ugye a svédeknél most az történt, hogy a kieső megújulók, tehát most szélcsend is volt náluk, illetve a tavalyi asszály miatt a folyóknál azért problémásabb, tehát nincs akkora vízhozam, ergo teljesítmény sincsen, ezért iszonyat mennyiségű áramot próbáltak venni mindenhonnan, ahonnan tudtak, csak éppen máshol se nagyon volt, mert máshol is hideg volt, plusz a német bezuhanás is, tehát úgy a némettel együtt okozta azt, hogy gyakorlatilag a Svédország miniszter azt reklámozták, hogy ne kapcsolják este be a porszívót, mert egyszerűen áramkorlátozás van. Na ez segíthet, amikor a hiteles ember, ugye a norvégoknál is látod meg egy csomó országban, nem kellett, megmondták, hogy mit szeretnének elérni a Covid kapcsán, bejelentett a miniszterelnök, és egyszerűen a népek követte, ment utána, mert egyszerűen hiteles emberek kellnek az élére. És az igen, csak a svédek már belázadtak, hogy már pedig ők szeretnének porszívózni, csak hát hiába dugja be azt a cefet porszívót a konnektorba, ha onnan nem kap elég delejt. Na most, hogy a villanyautózáshoz innen ugorjunk, gondoljátok bele, hogy most már olyan 2000 wattos porszívók vannak divatban, 1600, 1800, 2000 watt az indító teljesítmény. Tehát annyit vesz föl a felpörgéshez hirtelen. Hát ez a kocsiknál egy-két nagyságrenden nagyobb lesz, hát vízhűtéses vezetékek kellnek.
Na, pont erről van szó. Tehát ezt próbálom elmagyarázni, csak most így kapóra jött ez a... rájöttél. Most gondolj bele, hogy a legkisebb hibridek is ilyen 40-50 kilowattal vannak, de ugye most jönnek a... verik a mellőket a hiper sportkocsi gyártók, ilyen több száz kilowattos hibridek. Most legyen csak 200 kilowatt, hogy egy Toyota RAV4-es, ha jól emlékszem, 170 kilowattos akupakja van, vagy valami, vagy 100, 120, nem tudom, de valamelyiknek 200. A Toyota RAV4 hibrid, ugye az meg szóval a plug-in hibridje, tehát nem a benzinmotor, és ha most azt a 200 kilowattot rákötöd a Mia penére, hát gyakorlatilag elpüstöl a rendszer. Úgy azon helyből. Az még hagyján, hogy vízhűtéses vezeték, de ugye gondoljatok bele, hogy a központi áramszolgáltatóra ez mit fog jelenteni, mert az még elfogadható, hogy teszem azt, dolgozik a polgár valami irodaházban vagy üzemben. Az üzemnek van egy napelemekkel fedett parkolója, és tűz a nap, és akkor valamelyest feltölti. Igen ám, de ha tél van, és mondjuk nem süt a nap, meg rövid az időszak, meg mondjuk netalántán nem Magyarországon vagy, hanem Svédországban, ahol mondjuk télen azért fő sarkörhöz közel azért nem nagyon sütöget a nap, akkor ott probléma van. Nem kicsit. Mert az lenne akkor a megoldás, hogy hazamegy a polgár, azt földugja a kocsit a konnektorra, és leég a vezetékrendszere. Az még a kisebbik baj, mert ha a saját házában leég a vezetékrendszere, hát így jár. Na de annyira megcumákolja az egészet, hogy városok maradhatnak ki áramszolgáltatásból, illetve meg... Erről nem olvastam az a villanyautók kapcsán. Erről nem olvastam, hogy ez ilyen bajt fog okozni. Ez csodás, hogy ezt hallom. Figyelj, küldök neked néhány... Oké, ez teljesen hiteles, nem, elég a kivonatolásod. És mi a megoldás? Műszerész, meg itt a mérnök úr? Éjjel kell tölteni. Át kell vezetékelni a világot? Újra kell vezetékelni a világot? Vagy mindenki termelje otthon magának? Nem, az ott keletkezik, ugye, hogy mindenki egy óra alatt, meg fél óra alatt, meg 10 perc alatt szeretné. Így van. Megy a boltba, és ugye általános iskola, teljesítményszámolás, ugye áramszor, feszültség ugye az a teljesítmény, ugyanakkor a feszültséged van, nagyobb áram kell, hogyha hamarabb fel akarod tölteni. Ha azt mondod, hogy egész éjjel tudnád tölteni, akkor ezt szépen el lehetne osztani 10 órára, vagy 15-re. Így van. De ha fél órát, az ugye az már 30-szoros áram. Így van. Most, amikor 10 amperről indulsz, azt megszorozod 30-al, az 300. És a háztartási vezetékek nem erre vagynak méretezve, meg semmi. Tehát akkor a villanyautózás az előbb-utóbb meg fog állni, megállítja azt, hogy az óriás cégeknek újra kéne húzalozni az egész országot. Körülbelül igen, de az még hagyján, hogy az egész országot, hanem külön kéne kialakítani olyan töltőhely központokat, speciális transformer vízhűtés. Nem megoldás, otthon akarják tölteni. Elfelejtett bemenni a töltőállomásra, neki is van konnektorja, hidd el, otthon akarja majd tölteni. Nem kivitelezhető, mert ezek a... figyelj, én most csak egy híradást tudok, fönt a második kerületben csináltak egy ilyet. Ilyen villanyautó töltő, tehát Pest valami második, ingatlan. Vagy Pozsony második? Budapest. Oké. Okay. Budapest második kerület, és fölrántottak oda egy ilyen trafóházat, de panaszkodnak a zúgásra, meg hát az elektromos erőtérre az ott lakók, tehát azért az csúk dolgokat tud ám művelni daganatos betegségek terén. Nem tudom, emlékszel-e, Sümeg lent a Zédásszal szembe
Simon Péter háza. Tudod, az a tornyocskás háza, hogy mész a vasútra, igen, és ott ez, az a zúgó trufó ház. Hát igen. Ők nem tudtak ott aludni. Azért építette a Péter a hátsó részt, mert egyszerűen nem tudtak aludni, mert állam fejgörcsöl volt mindenkinek. Illetve ott azért jó néhányan daganatban elhuntak azon a környéken. Tehát azért az egy csúf történet, de visszatérve a kerületre, tulajdonképpen nem igazán tudják az ott lakók, de ez egy ilyen több száz amperes trafóház, és az egész került valami 250 millióba. Tehát ami ott benne van. És elemezte ott egy fórumon egy mérnök srác, hogy ez körülbelül 30-40 villanyautó töltésére alkalmas helyi elosztó hálózatnak az alapköve. 30-40, 200 millió. Na most melyik polgár fogja azt befinanszírozni neked, hogy mondjuk van 30-40 villanyautó, és mondjuk legyen 50, és 50 villanyautóként 4 milliárd forint egy ilyen áramfelvétel leadási elosztó központ építése. Hát az honnan lesz az a pénz? Az nem lesz meg. Az nem kiállja a számlát. Na, itt lesz, ez az, amit mondok, hogy vagy lenyúlják az adófizetők pénzéből, amit én elég botrányosnak tartok máig, hogy a villanyautókat támogatják mindenféle piactorzító dologgal, és meg a napelemeket, házi szélerőműveket, ilyesmiket, amikor én azt mondom, hogy oké, telepítsél magadnak szigetüzemmódban napelemes izét, amit például, ahogy nagyon jól ki tudja használni sümegi példa a Zeki, a papírboltos, mert neki a boltja, a boltfűtése, meg a boltban a fénymásoló, meg ilyen tökömbökömök, azok mennek napelemről, tehát gyakorlatilag a 8-tól 5-ig vagy 6-ig tartó nyitvatartásban gyakorlatilag a napelem ugye a villanyos padlófűtése, meg a ledes világítása. A fluorinál az író készpapír volt? Így van. Uh-huh. A német számozás. Így van. Neki bent az udvarban van föltéve a garázs tetején a napelem. Tehát nem látod kívülről. De ott ez, jó, ő is ad le a hálózatba, de minimális. Viszont a ház egyes részei, világítás, ilyesmi is vannak rákapcsolva, de az áramszámlája így összességében minimális. Ő még elég korán is jól reagált rá, már akkor kapott rá elég komoly állami támogatást, aztán felét fizette az állam. Te is, Sümegen, hol lehetne ezt jól megtekinteni, egy ilyen tanulmányutat tenni? Ő hozzá érdemes menni hogy 3-4 ember, akit ez érdekel? Hogy egy ilyen... Hát azt vele személyesen kell megbeszélni, mert én ezt az egyet tudom. Igen, tehát nem tudsz más példát se, aki ilyen jól nem megoldotta, meg korán megoldotta. Nem. És ugye arra is figyelni kell, hogy gondolj bele, hogy ezektől a megújulóktól a MAVIR, a villamosáram kereskedő részvénytársaság törvényileg garantált áron kénytelen átvenni az áramfelesleget, de amikor áramhiány van, akkor meg szív, mint a torkos borz, már bocsánat, mert elő kell teremteni a delejt a konnektorba. Hát ezért van az, hogy szerintem még azért az atomerőműveknek még egy darabig, ha amíg nem lesz fúzió, hidrogénfúzió, addig még nincs teljes alternatívája. Így van, illetve még egy dolgot mondok. Paks éves kiégett fűtőelem mennyisége 5,2 köbméter. Az az éves kiégett fűtőelem. És mivel ugye Európában erre igen szigorú szabályzás van,
ennek azért nincs annyira durva háttérsugárzása már, mert azért kiégettelem szerencsétlen. Illetve az oroszok már állítólag az új paksi erőműben olyan elemeket, amiket már 92%-ban elviszik, és újra hasznosítják, tehát újra feltöltik. Gyakorlatilag, vagy tehát valamit csinálnak vele, most így fejből nem tudom, de a lényeg az, hogy most gondolj bele, hogy egy szélerőmű lapát mekkora. Igen. Az gyakorlatilag 10 év alatt le kell őket cserélni, nem több, 20 évre méretezték őket, de a legtöbbét már 10 évente cserélni kell. Meg UV-sugárzás. Üvegszálas. Meleg, persze, fizikokémia hatások. Üvegszálas kompozit. Olyan szennyező, mint állat. Én nemrég találkoztam, ugye nálunk a legújabb telepítésű szőlőkben megvették azt a támrendszert, 5 sor az egész, vagy 10, nem sok. Úgy reklámozták, ilyen fehér, körülbelül fél centi vastag pálcák, amihez kötöd a szőlőt, amikor kicsi, hogy ugyanabból az anyagból vannak, mint a szélerőmű lapátok. Ne tudd meg, amikor kötöztem, hogy hogy viszketett bökött. Kesztyű, vastag, dupla munkás kesztyűben, és megmondom neked őszintén, én nekem, ahogy végighúzta valaki rajta a kezét, és szállt az apró, rosszabb volt, mint a Rockwoolnál bent a kőzetgyapotszám. Tehát, hogy, és akkor gondolj bele, hogy ilyen szélerőmű lapát mekkora, és hova a büdös, mostanság mit tudom, mit csinálnak? Elássák. Igen, most a szemetet mindenhol ássák, vagy a Kína már nem veszi át, és várunk a hidrogénfúzióra, úgy utána kiásni legyen üzlet. Igen, erre várunk. Na, ezek külön témák lesznek. Kapsz egy külön témát, mielőtt vége lenne, mert szerintem az éges lesz az idő. Te akkor válasz majd egy NVN társ előadást, igaz? Nekünk egyszer? Csak nagyjából felvázolom, hogy mi a történet. Elég lesz, nem kell PPT-t csinálnod. Elég lesz egyszer. Másik téma a jelenlegi céged, mert ugye elárulhatjuk, hogy Pozsony Szőlősön vagy ezzel, de már ruhatjuk-e? Nyugodtan, nem titok. Hogy ti ugye állami hatalmas kontroll alatt, ti ugye orvosi célú marihuánát termesztek. Nem. Ez egy hülye, ez nem igaz. Így nem igaz. Tehát ezért ez... Fogalmazd át, kérlek. Nem. Először is, a marihuánának ehhez semmi köze nincs, annyi, hogy kannabis nemzetség. A marihuána az a kannabis indica, mi pedig a kannabis domestikát használjuk, tehát a mezei ipari kendernek a virágzatát használjuk gyógyászati virágzatának kivonatnak. Tényleg, a mezei kendert, így van, oké. Na, akkor erre majd csinálsz egy külön előadást. Nekünk, ez nagyon jó. De ez nem a pozsonyi cége, mert Magyarországon van egy cég, akinek szakta, tehát én vagyok a termesztésért felelős. Miért Pozsony Szőlősen vagy akkor? De Pozsony Szőlősön vagyok, csak ott a gyümölcsös vezetője vagyok. De várjál, ez a magyar... ez mellékállás. Ja, az neked mellékállás. Így van. És akkor Pozsony Szőlősön a gyümölcsösről is egy tudsz, akkor az egy harmadik, tehát legalább 3 előadás témád van, amit majd fogsz tudni csinálni. A Lajos meg majd bemutatom azért neked, mert az előbb azt mondtad, hogy a hozzászólónak szórsz, tehát Bakai Lajos műszerész barátom, ő 69-es vagy Lajos, ugye? 6-os. 66-os születésű. Na, akkor még idősebb, mint én, igen. Szuper műszerész, ugye ő pedig Czap János kertészmérnök. A Rockwoolnál dolgozott itt Tapolcán, itt a Bazalgyaportnál volt ilyen mindenféle tudományt, lényegében az ő fejéből vártak el, mert ki volt kémiája, meg fizikája hozzá. Tehát innen mindenféle cégvezető. Minőségellenőr voltam amúgy, 12 évig Tapolcán, Gógáfán, meg Rockwoolnál műszakvezető, 9-ig. Na, tehát azt jelenti, hogy lesznek majd itt jó témák, érdekes témák, amiket tudunk. A diákoktól is majd várunk előadást, akkor Lajos, te hogy állsz a pozé projekteddel, a zöld hátteres műszerés csatorna indítós projekteddel?
Hát... jól. Zöld háttér na. Már van. Na jó, mindegy, mert nálunk elkezdheted majd, tehát akkor keressél majd előadást témát, és akkor ebben maradunk, hogy akkor jövő hét. Úgy néz ki, a szerda azért úgy alkalmas. Gyerekek, András, majd Bogit külön megkérdezem, hogyha esetleg most mosdóban van, hogy a szerda helyett válasszunk másik alkalmat? Mert igazából látjátok, csak az 5 óra zárul, és de 15.30-nál még szerintem nem érdemes korábban elkezdeni. Lajos, meg tehát ez a három felnőtt, ez nekem kell, mert ugye azért itt János, Lajos, Andrással így négyen, ha bevonzunk több gyereket, nagyon jól át tudunk beszélni témeket, mert elég széles műveltségi rátája van mindenkinek. És sok témát tudunk érni. Mielőtt így nagyon beleérem, a szerda előtt én jövő héten nem fogok ráérni, mert lesz egy havi jelentés, egy határidő statisztika, meg egy halom minden, amit le kell adjak. És millió az, témánk van ám, csak hogy szerdán itt leszel-e, a szerdai nap így délutánban jó-e neked? Eztán is. Vagy jobb javaslata valakinek a szerdai napnál, hogy csütörtök vagy kell. Szerintem tökéletes. Nekem is, mert akkor nem vagyok olyan kimerült. Tehát ilyenkor kevesebb az órám. Jó, figyelj, megpróbálom hétfő-kedden lezargatni a papírmunkát. Szerdán talán 3:30-tól. Hát így a részvétel, nem teszel az előadó, akkor pihensz egy kicsit. Jó. Ja, mert az Hardy Andrásnak biztosan jó, a Brescianski Bolognak is úgy láttam, hogy nem észre is be tudott kapcsolódni, bár neki lehet, hogy ő azért ment el útközben, mert ő mondta, hogy most áttettek neki valami zenepróbát. Jó, akkor én zárom ezt a videófelvételt azzal, hogy akkor aki utólag nézi, attól elbúcsúzunk, és akkor a videófelvételt én kikapcsolom, hiszen ezt én feltöltöm. Külön még lesz majd kérdésem Jánoshoz, de az már videón kívül, akkor a Kisfaludy Sándor Gimnázium, Sümeg Város Gimnáziumának, Oblivion csoportjának, Benkő Attilával, öreg diákkal és más lelkes tudományrajongókkal együtt történt beszélgetését hallották, ez már a 6. volt.